Sziasztok, biztos veletek is volt már olyan, hogy el akartátok érteni videót, viszont nem tudtátok, hogy mivel. Ebben a videóban segíteni fogok, hogy megtaláljátok azt a videóformátumot, ami a legjobban illik hozzátok. De kezdjünk neki! Az első és legfontosabb tisztázni, hogy vannak olyan dolgok, vagy tulajdonságok, amik nagyon fontosak minden videó elkészítéséhez. Ilyen például, hogyha jó a humorod, vagy jó a beszélőkészséged, vagy van egy jó kisugárzásod, per megjelenésed. Emellett most már a tartalomgyártóktól már elvált az is, hogy egy bizonyos minőségű tartalmat hozzanak. Jogi, nem kell Mr. Beast-et megszégyenítő technikát felmutatni a videóidban. Olyanokra gondolok, mint például a háttérek jó bevilágítása, amivel amúgy most én is próbálkoztam, remélem jól sikerült. Emellett a videóinak a vágása, hiszen ezzel is érdekesebbé tudok tenni minden egyes tartalmadat. És emellett az egyik legfontosabb, hanem a legfontosabb, a hang. Többször is megtesztelték, hogy az embereket jobban zavarja az, hogy egy videónak rosszabb a hangminősége, mint például a képi megújítás. Tehát sokkal fontosabb az, hogy legyen a hang, mint az, hogy 4K-ra legyen feltöltve a videó. Na most, hogy átvettük ezeket az úgymond univerzális dolgokat a videókészítésben, jönnek a kategóriák. Az első és legfontosabb témák azok a videók, ahol tulajdonképpen nagyon semmi nem történik, csak az illető beszél bele a kamerába az egész videó alatt. Igen, ez az, amit én is most csinálok. Az ilyen videók közé tartoznak például az oktató videók, a dokumentarik egy része, például az ilyen magyarázó videók és a podcastek is. Az ilyen videóknak nagyon fontos, hogy a téma érdekes legyen, emellett ugyanúgy fontos a videós személyisége. Rengeteg videós van, aki hozzá hasonló tartalmakat gyárt, és valahogyan ki kell tűnöd közülük, hogy téged nézzenek. Éppen ezért olyan előadás módot kell elsajátítani, amivel érdekessé tudod tenni a tartalmat és a videót a nézők szemszögéből. És az is fontos, hogy ne pókerarccal mondd végig a videót, mert az annyira nem teszi érdekessé, illetve ne ilyen monoton hanggal, hanem sokkal inkább energikusabban, hajamban mosolyogj, hiszen ezzel sokkal érdekesebbé tetted a videót, illetve a nézőknek is sokkal jobban megtartod a figyelmét, illetve a kedvét ahhoz, hogy folytassák a videó megnézését, mint azt, hogy tényleg csak ez a így mondod a videó szövegét, és néz, mégis fél is nézze. Nem, sokkal jobb, hogy így energikusan csinálod, mert most is mi az figyelted, hogy amint arra a pókerarcos stílusra váltottam, rögtön nem volt kedved megnézni a videót, viszont amint visszaváltottam, sokkal több. Remélem. Emellett ezek a videók igények a témáknak való alapos utánanézést, mivel azért fontos az, hogy olyan információkat adja át, amit ténylegesen tudnak hasznosítani a videóra néző emberek, és azért vagy be hasonlít, hogyha nem beszélsz hülyeségeket. Ezeknél a videóknál ugye az említett hangminőség is ugye nagyon fontos, hisz az egész videó abból áll, hogy a hangodat hallgatják, azért nem baj, hogyha a hangminőség legalább a hallgatható kategóriát eléri. Itt nincs mikrofonom, úgyhogy külön, vagyis van, de ezt még nem tudom bekötni. Majd következőbe talán. Megígérem. Emellett ezekben a videókban az is fontos, hogy az általad elmondott információkhoz vágj be képeket, mindenféle diagramot, esetleg valamilyen stock videót, hogy ezzel is jobban tudja szemléltetni a nézőknek azt, hogy miről is beszélsz, miről van szó. Tehát így könnyebben meg tudják érteni, és érdekesebb is lesz a videó. Ezzel végeztünk, ugorjunk át a következő kategóriába. Ahol már történik is valami a videókban, ezek közé, vagy idézésre történik valami videó, tehát hogy itt már kimozdulunk, felemeled a seggedet a szobádból és kimész. Ide tartoznak ugye a vlog videók, a travel videók, például az edzés kontentek, még a főzős videók is ehhez tartoznak, hiszen ott se csak beszélnek, hanem főznek. Ugye az előbb felsorolt tulajdonságok itt is érvényesek, tehát itt is bőven érdekesebbé kell tenni a videót egyedivé, viszont ebből a videóból még több van az interneten, tehát a kedves nézők tudnak választani rengeteg tartalom közül,
és éppen ezért egyedinek kell lenni, hogy a tiédet válasszák. A beszédkészség, a személyiség itt is ugyanolyan fontos, mert bekerül a képletbe az, hogy az általad elvégzett tevékenység, az általad meglátogatott helyszínek eléggé érdekesek legyenek, vagy elég érdekesen tudja átadni ahhoz, hogy akik rákattintanak a videót, de végig is nézzék. Tehát az elejétől a végéig. Úgy a travel videók nyilvánvalóan a bejárt tájna és a meglátogatott üléseknek az érdekes bemutatása és elmesélése az, ami fontos. A vlog videóknál nyilvánvalóan az elvégzett tevékenység, ami ugye szintén tud dobni a videón, tehát hogyha nem valami unalmas dolgot csinálsz, érdekes tevékenységet végzel, ugye az a vlog videóknál pedig az fontosabb. És ugye az edzős videóknál ugye az is fontos, hogy ugye az általad körülbelül téma, tehát például egy jó lábedzés, az érdekesen add elő, és mutass valami újat, vagy esetleg egy olyan gyakorlatot, amivel nagyon jól tudnak fejlődni, viszont nem kell hozzá mindenféle plusz súlyzó, vagy valamilyen gép. Emellett ugye itt ezekben a videókban fontos az is, hogy milyen fizikuma van az illetőnek, hiszen előfogadsz egy edzési tanácsot egy Harry Cavillhez hasonló fizikumú embertől, mint egy random csávótól. Nyilvánvalóan. Az IRS streamek is ebbe a kategóriába tartoznak, ami igazából annyiban különbözik a vlogtól, hogy itt ugye élőben vagy, tehát folyamatosan hosszabb időn keresztül kell érdekessé tenned a tartalmadat, miközben bejársz bizonyos helyeket és különféle tevékenységeket végzel, hiszen nem tudod kirágni őket a videóból. Na de ezzel a kategóriát is végeztünk, úgyhogy jöhet a harmadik és egyben utolsó, ami a gaming. Fontos elmondani a gaming tartalmakról, most sokan úgy gondolják, hogy ez a legegyszerűbb, hiszen csak leülsz egy gép elé, akár egy ilyen laptop elé, ami itt van előttem, és játszasz. Viszont azért ez sem olyan egyszerű, hiszen ugye ezekből a videókból még annál is több van, mint például a vlog videókból, vagy az ilyen leülök a kamera elé és beszélek című tartalmakból, hiszen mindenki úgy gondolja, hogy ez a legegyszerűbb, és pontosan ezért ennél a legnehezebb kitűnni, hiszen itt a legfontosabb az tényleg, hogy legyen egy jó karaktered, amivel ugye egyedivé tudod tenni a gaming videóidat. Például nagyon jól viccesen tudod előadni a tartalmaidat, vagy éppen nagyon jó informatívan és profin tudsz játszani. Tehát ugye behozzák egy példát, úgyis azért atya sem a legügyesebb játékos, viszont van egy olyan személyisége, amivel mindenki tud ragasztani a képernyő elé, mert olyan élvezetes és viccesek a tartalmai. Mert ugye az is fontos, hogy milyen témában játszasz videójátékokkal, és az is, hogy egy játékkal foglalkozol a csatornádon, vagy többel. Ha egy játékkal foglalkozol a csatornádon, annak annyi előnye van, hogy azt viszont teljesen körbe tudod járni azt az egy játékot, és hogyha egy örökzött játékot választasz, akkor ugye soha nem fogy ki belőle a content, mindig van valami új dolog, mindig vannak update-ok, mindig vannak érdekességek, amikre rá lehet tenni easter egg-ekre, és mindig lesznek nézők, akik megnézik a tartalmaidat. Viszont van egy hátulütője, hiszen ugye ebből a játékból ugye készíthetsz végtelen mennyiségű tartalmat, ugye mindenféle tutoriál videókat, trükkös videókat, vagy valamilyen oktató tartalmat, viszont nem tudsz váltani. Tehát mindig is ennél a témánál kell maradnod, még akkor is, hogyha esetleg később megunod, hiszen ugye erre a csatornára felépített nézőközönséget ugye ehhez a játékhoz szokott, tehát nagyon nehéz váltani egy másikra, főleg, hogyha az mondjuk egy teljesen másik játék. Ezzel szemben azok a csatornák, akik több játékkal foglalkoznak, azoknál is sokkal egyszerűbb, hiszen hozzá vannak szokva a nézők, hogy mindig új játék van, és így sosincsen az, hogy baj, hogyha esetleg váltasz egy játékról. Itt viszont ugye az a hátrány, hogyha mondjuk te nagyon megszeretsz egy játékot, akkor is váltanod kell, hogyha azt te nagyon megszeretted, mivel nem ragadhatsz le egy fajta játéknál, hiszen mindig van egy újabb játék, mindig van egy felkapottabb játék, amivel érdemesebb játszani, és éppen ezért ott kell hagynod azt a tartalmat, viszont cserébe folyamatosan meg tudsz újulni, mindig tudsz valami újat mutatni, mindig tudsz új kategóriai játékokkal játszani, vagy esetleg régebbi játékokat is, amik régen voltak jók, mert
hozzá vannak szokva az emberek ahhoz, hogy mindig változ. És ezzel a 3 kategóriának a végére is értünk, viszont van még egy dolog, amit mindenféleképpen meg szeretnék veletek osztani, egy jó tanács, hogy akármilyen fajta tartalmat is gyártotok, mindenféleképpen csináljatok belőle short formátumú videót, hiszen egyrészt ezt fel tudjátok dobni több platformra is, akár Instagramra, TikTokra, vagy esetleg YouTube Shortsra, és akkor ezért még több elérést tud nektek generálni, főleg, hogyha TikTokra rakjátok föl. Minden van, konkrétan minden, de legalább sok embert el tudtok vele érni. Tényleg az, hogy egy short formátumokban, hogyha csak egy highlights-ot összevágtok, vagy egy-két ilyen vicces jelenetet videóitokból, ugye az sokkal hamarabb elér embereket, sokkal több emberhez ér el, és akkor még többen jönnek a csatornáitokra. És ezzel a videó végére is értünk, remélem tetszett, és segíthettem benne, hogy ezután könnyebben tudjatok tartalmat választani. Hogyha tényleg tetszett a videó, akkor nyomjatok egy lájkot, és hogyha nem akartok lemaradni a következő videókról, akkor iratkozzatok fel a csatornára, és nyomjatok be a csengőt, és kapjatok a további tartalmaimról, legközelebb újra találkozunk. Sziasztok!